Sokan nem is gondolják, a májunk az egyik legcsendesebb szervünk. Nem fáj, nem panaszkodik, de mégis hatalmas terhet cipel. A mai táplálkozás, a feldolgozott élelmiszerek, a szintetikus fruktóz és a stressz mind-mind hatalmas nyomot hagy rajta. Ha a máj leterhelt, nem csak az emésztésünk, de az energiaszintünk, az hormonháztartásunk és a teljes közérzetünk is megsínli. Sokan kérdezitek tőlem is itt a csoportban, hogy miért nem elegendő egy májvédőt bevetni. Azért, mert ha már a máj problémák megjelennek, azt mindig komplexen kell nézni. A máj leterheltsége nem önmagában jelenik meg. A háttérben mindig ott van a rossz emésztés, a nem jó, megfelelő epeminőség, vagyis nincs folyékony epénk, illetve megjelenhet már a zsírmáj is. Ezt a programot én is veletek fogom együtt végigcsinálni, úgyhogy én már be is szereztem azokat a kiegészítőket, amiket itt az 1 hónap alatt fogok szedni és támogatni a májamat vele. Természetesen, ha nektek is segítségre van szükségetek, keressetek üzenetben, és kiválasztjuk azt, amelyik nektek számotokra a legszuperebb kezdés lenne. Korál articsóka, a máj legjobb barátja. Az articsóka máriatövis és gyermekláncfű kivonatát tartalmazza, betainnal kiegészítve. Ez a kombináció regenerálja a májat és az epeutakat, támogatja a méregtelenítő folyamatokat, javítja az emésztést és segíti a szervezet egészének működését. A lecitin nélkülözhetetlen az agy és az idegrendszer megfelelő működéséhez. Serkenti a szellemi aktivitást, javítja a memóriát és hozzájárul a zsíranyagcsere szabályozásához. Segíti a májsejtek regenerálódását, védi a szívet és a bőrt a káros hatásoktól. Korálmáj mélytengeri korálból készült ásványi anyagkomplex, amely gazdagítja az ivóvizet. Normalizálja a szervezet savbázis egyensúlyát, javítja minden szerv és szervrendszer működését, segít a tápanyagok felszívódásában és segít a méreganyagok kiürítésében. Fun Detox, a májregeneráló programunk legütősebb kiegészítője. Ez a termék növényi kivonatokból készült, Song Seo Boka koreai orvos receptje alapján. Védi a májat az ételek, az alkohol, a gyógyszerek toxikus hatásaitól, csökkenti a koleszterin szintet és erősíti a szervezet méregtelenítő folyamatait. Cink. Kérdezhetnétek, hogy miért is került ide a cink. Én a lecitin mellé mindig fogyasztok cinket, mivel támogatja a lecitin beépülését és erősíti az immunrendszert is. A zaferán, ami nem maradhat ki a kiegészítők közül. A máj és az epehólyag egészségét szolgálja, megakadályozza az epepangást, csökkenti a rossz koleszterin szintet, és hozzájárul az epefolyadék megfelelő termelődéséhez és áramlásához. Látjátok, miért mondom, hogy nem sok ez a pár kiegészítő? Együtt komplexen támogatják a májat, az epét, az emésztést, és segítenek a szervezetünknek újra visszanyerni az egyensúlyt. Szóval szeptember 14-én indulunk, ha szeretnéd, hogy a tested fellélegezzen, és újra tele legyél energiával, tarts velünk!